tehát most már 7000 tonna salátát állítunk elő évente, ami 23 millió zacskót jelent. Egy pici üzemként kezdődött ez valamikor 25 évvel ezelőtt. Kis salátamosó volt benne, illetve ilyen sárgarépa mosó tisztító, és abból fejlődött ki a mai 3000 négyzetméteres üzemnél. Összességében kb. 40-45 zöldségfélével dolgozunk, nagyon sokféle salátatípus van. Hát a magyarok általában, ha visszagondolok 25 évvel ezelőtt, csak a fejes salátát ismerték, egyszer egy cukroslével leöntötték, és ez volt a saláta. És hihetetlen, hogy már a teljesen természetes, hogy bármelyik üzletláncba bemegyünk, akkor találkozunk különböző jégsaláta, frizé, endívia, római saláta mixekkel. A nagyobb rész a munkának nem itt történik, hanem a földeken. Veszélyelemzést kell végezniük a termelőknek, nem lehet a közelben állattartó telep. Megadjuk azt is, hogy milyen szappan vagy milyen kézmosó folyadéknak kell lenni a mobil WC-ben, ami megfelelő módon biztosítja a személyi higiéniát. Nem vihet ki üveget, hiszen eltörik az üveg, nagyon nehéz az üvegszilánkokat eltakarítani a földről. Mondhatnám még azt, hogy még villanyvezeték alatt nem lehet salátát termeszteni, hiszen ráülnek a madarak és az ürülékekkel tudják szennyezni. Beérkezik a saláta, megy be az előkészítőbe, ahol megtörténik a külső levelek leszedése, majd a vágás, és belekerül a mosókádba a saláta. Van egy belső minőség ellenőrzési csapat, aki azt teszteli, hogy ne használjunk túl sok vizet, de túl kevés vizet. Mosókád után pedig bekerül a vizes jégsaláta vagy sárgarépa a centribe, és kipörgetjük belőle a vizet. De vannak olyan termékek, amik ezt nem bírják. Tehát például a madársaláta, a levelei összetörnek a centrifugálás hatására, ezért egy szárító berendezéssel történik bizonyos termékeknek a víz eltávolítása. Ha megvannak a leszárított termékek, kézzel történik a receptúra elkészítése, utána a csomagológépre kerül, ahol is adagonként a csomagológép lecsomagolja a terméket. A saláta hulladék az egy tehéntelepre került, a bocik nagyon örülnek neki egyébként, mert szeretik, és a szarvasmarháknak a étkezésének nagyon jó kiegészítő tápláléka. Nagyon ismert Magyarországon a spenót. A spenótot általában főzőspenótként szokták használni, és mi kezdtük el ezt elterjeszteni, a spenót önmagában nyersen nagyon finoman, nagyon jó használható. Például aki éppen picit megfonnyasztja kis vajjal, kis olívaolajjal, vagy picit sóborsot tesz rá, pici fokhagyma, és már kész van tulajdonképpen egy nagyon jó kis köret. A rukkol is egyszerűnek tűnik, de 4-szer kaszálják. Első vágása és a negyedik vágása teljesen másképp néz ki. Először ilyen kis kereklevelei vannak, és egyre jobban indul be ez a szeldeltsége, sokkal pikánsabb, sokkal erősebb íze lesz a későbbiekben. Abszolút újdonság, ez a magyar fogyasztók még nem nagyon találkozhattak vele, ez a leveles kell. Mi úgy ajánljuk, hogy érdemes kipróbálni és nyersen fogyasztva a többi termékhez. A tányérról nem kell, hogy lefolyjon a pörkölt meg a nokedli, de egyre inkább becsempészük a tányérokra, mint köret. Egyre nagyobb a saláta rész a köretekben, és már az is rendben van, hogy egy húst tesznek, mondjuk egy sztéket, vagy bármilyen sült húst, és mellé csak saláta valamilyen egészséges öntettel.